A mintavétel nélküli diagnosztika az egész világon előtérbe került az egészségügyi vizsgálatoknál. Az általunk gyártott műszer találmány jellegű, és ismereteink szerint metodikája nem rendelkezik analóggal a világon. A műszer a napi gyakorlatban könnyen alkalmazható, üzemeltetése egyszerűen elsajátítható. Az AMP non-invazív vérkép és metabolit analizátor orvostechnikai készülék, amely jelenleg hemoglobin, hematokrit, vörösvérsejt, fehérvérsejt, limfocita, vérlemezke, nátrium, kálium, kalcium összfehérje, koleszterin és további 106 mutató meghatározására alkalmas, az emberi test felületének biológiailag aktív referenciapontjain végzett hőmérsékletmérések alapján non-invazív módszer alkalmazásával. Bevisszük a páciens adatait a gépbe. Fontos megbizonyosodni arról, hogy a páciens közreműködésével felvett adatok megfelelnek a valóságnak. A vizsgálatokat végző szakember belátása szerint ellenőrzésre kerülnek a pulzus, testsúly, légzésszám adatok. Az elemzéshez az érzékelőket a biológiailag aktív pontokra helyezzük fel. Ezek: jobb és baloldali nyaki ütőér bifurkációja, ahol a rögzítés egészségügyi sebtapasszal történik. Jobb és bal hónaljárok legmagasabb pontja. A köldök, amelynél az érzékelőt a páciens fogja. Indítsuk a mérést. Az elemzőprogram képes felmérni a szervezet állapotát az enzim és immunológiai változásaival kapcsolatos funkcionális, hemodinamikus, víz- és gázcsere homeosztázisa alapján. Meghatározni a központi idegrendszeri, a szív- és érrendszeri, belső szervi, mozgásszervi, anyagcsere és egyéb elváltozásokra való hajlamosságot. A kálium, nátrium, kalcium, magnézium értékek alapján következtethetünk az izomszövetek állapotára. Kimutathatóak a szívizom vérkeringésének és munkájának paraméterei. Mérhető a tüdő kapacitása, térfogata, vérellátása és rugalmassága. Meghatározza a máj és vese funkció aktivitását, illetve elváltozását, és a vízcsere mutatókból végzett elemzések alapján kimutatja az elektrolízis folyamatait. Végül a mért adatok összességének értékelése alapján a műszer lehetővé teszi, hogy értékeljük a szervezet kompenzációs képességeit. Mielőtt az üzemeltető szakember átadja a páciensnek a vizsgált paramétereket tartalmazó kinyomtatott eredményt, köteles meggyőződni a mért paraméterek helyességéről. A kapott 117 paraméter összehasonlító elemzése megfelelő szakmai felkészültséget, illetve ismereteket igényel, amelyet a forgalmazó által megtartott oktatáson lehet elsajátítani. A rendszer folyamatos fejlesztés alatt van, a mérési technika és szoftver továbbfejlesztése minden bizonnyal további paraméterek meghatározására nyújt lehetőséget, amelyeknél jelenleg még nem sikerült elérni a szükséges mérési pontosságot. Az eddig ismertetett tények kimondottan vonzóvá teszik az AMP non-invazív vérkép és metabolit analizátort mind a szakemberek, mind az egyéni vállalkozók, illetve befektetők számára. Az Intercap Kft. A kölcsönösen eredményes együttműködésben bízva várja az érdeklődők jelentkezését.